hát árulunk egy titkot, amikor hátra szólsz, hogy fémul. És akkor meg ennyi. Ja, mert én ezt csináltam? Ezt mondtad, hát miért nem ezt mondtad? Nem emlékszem. Laci, innen tudtad, hogy én zenész vagyok. Bizony. Fémul. Én hallottak téged zongorázni és gitározni is. Komolyan? Nagyon-nagyon ügyes vagy. Hát akkor te otthon bebújtál a szekrényünkbe. Bizony, bizony. Hát ez nagyon vicc. És ezt mondtam, hogy fémul. Fémul és hát nézd. És már mondtam is, hogy nézését, meg a járását. Na akkor nézzük meg ezt a bizonyos. Spanyolul. Nisso Miranda, Nisso Granada, Ni el impulso. És már táncolunk, és most hallgassuk meg a ti mixeteket, érkezzen a búgócsiga. Óriási nagy-nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök ismét minden kedves tévénézőt, örülök, hogy bennünket választottatok. A kedvenceik kedvencét láthatjátok, a vendégem pedig Boros Peti, a Búgócsiga zenekarvezetője. Üdvözöllek, kedves Peti! Szia, Méri, köszönöm szépen a meghívást. Balatonfredről érkeztem, a Búgócsiga együttesnek vagyok a vezetője. A zenekarunk 2006-ban alakult, egy igaz jó kis parti zenekarnak mondhatnám a zenekarunkat. Nagyon sok fele járjuk az országot, rengeteg fellépést tudhatunk magunkénak. Bocsánat. Tulajdonképpen nemrég egy ugye átadó ünnepségen is találkoztunk, tényleg fantasztikusan jó hangulatot tudtatok teremteni, amit én ugye ott tartózkodtam, tényleg happy volt minden. De hát akkor kedves nézők, kedves barátaim, addig is írjatok nekünk a kívánságukat zenebutik.tv-re, lássuk akkor, kik azok a Búgócsiga? Been. Every time is the same. Oh, I feel that it's real. Take my heart. I've been lonely too long. Oh, I can't be so strong. Take a chance for romance. Take my heart. I need the soul. As one time, however go. Sherry, sherry lady, going through the motion. Love is where you find it. Listen to your heart. Sherry, sherry lady. It's always like the first time, let me take a bite. What's gonna do we? So let it do we? 'Cause I'm her lover.
Köszönjük szépen! Na, ez egy nagyon-nagyon jó kis Modern Talking mix volt. Tulajdonképpen ti, mint egy zenekar, mikor alakultatok meg? 2006-ban alakult a zenekar, aha. 2006 novemberében, azzal a célra, hogy azokra a fellépések, amerre meghívnak bennünket, nagyon jó kis hangulatot teremtsünk, aha. A műsorunkat tekintve nagyon-nagyon széles a repertoár, tehát nem lehet azt mondani, hogy mi csak ezt vagy ezt a fajta zenét játsszuk, hanem tényleg a 60-as, 70-es évek legnagyobb slágerétől a napjainkig. Mint például a Modern Talking Mix. Például retro van, őrület van, minden rendezvényen kérik ezeket a régi Modern Talking slágereket. Mulatost is játszott. Nem maradhat ki. Megragadtam a mikrofont, aztán kísértetek, ugye? Hát nagy élmény volt, nagyon örültünk neki, várunk legközelebb is a közös munkára. Úgyhogy retro van, őrület van, a zenekarnak kicsit specialitása az, hogy nem csak a zenéről szól, hanem mi aktívan bevonjuk a közönséget is. Mindenkit megénekeltetünk, a rendezvény végre mindenki tud dobolni, mindenki tud zongorázni, őrület van. Igen, te ugye zongorista vagy. Igen, igen. A zenekarban hány főből áll a zenekar egészen pontosan? A zenekar tulajdonképpen a rendezvényeken általában 4 taggal szoktunk fellépni, de a zenekarok az összlétszáma kb. 10 fő. Ez, hát igen, változtatjuk. Hát sajnálják. Vannak nagyon csinos énekesnőink, vannak kiváló szaxofonosunk, gitárosunk, tehát nagyon-nagyon sok emberrel tudunk együtt dolgozni. De ez jó, mert nagyon színes akkor tulajdonképpen. Így van, így van. Tehát így van. Tényleg akkor meg tudjátok teremteni minden stílusnak az odavaló zenei világát tulajdonképpen. Mert ha kell, akkor van egy szaxi kiálló, van egy zongora szóló, dob, élő dob, stb. Vokáloztok. És minden este tulajdonképpen úgy indul, egy kis jazzel indul, utána jön a kis tánczene, a végén már a mulatos, hát persze, a retro, őrület, úgyhogy így van. Hát nem tudom, de nagyon sokan kértétek tőlünk, a Jankótól Úgy csókollakot. Ezt a dalt nagyon-nagyon szeretjük itt a kedvencei kedvenceibe, fogadjátok ti is nagyon-nagyon sok szeretettel.
Peti, áruld el nekem és a kedves nézőknek, igen, hogy leginkább mi inspirált arra, hogy mondjuk te egy ilyen zenekart megalapíts. Tehát, hogy gondolom azért azelőtt is volt már zenei múltad. Hogy, hát nagyon korán kezdtem, mondhatnám azt, hogy 1978-ban kezdtem zenei pályát. Képzeld, én voltam egy kisdobos, szó szerint kisdobos, tehát dobbal kezdtem, és akkor a 80-as évek elején értem át a zongora hangszerre. Több zenekarban részt vettem, szerepeltem. 93-ban már külföldön voltam, Hollandiában, Angliában, úgyhogy óriási élményeken voltam túl. Amit kérdésedre válaszolva, tehát a mostani zenekarnak, a Bugocsigának a lényeg az, hogy kicsit mások legyünk. Kicsit nem az a hagyományos, hogy elmegyünk és zenélünk, hanem kicsit beavatni tényleg, hogy mondtam, a közönséget, kicsit interaktívá tenni a rendezvényeinket, a bulikat, és mindig a közönségért vagyunk. Értem, hát természetesen. Én úgy gondolom, hogy mint előadó, és szerintem a többi kolléga is egyetért ezzel veled, velünk, mert hát természetesen a közönség az, aki érted bennünket, a színpadon, és őértük születnek azok a dalok, igen, vagyunk ott, igen, és természetesen szeretjük, hogyha szeretnek bennünket. Ki az, aki a zeneiségedet leginkább meghatározza, vagy ilyen nincs, ami külön például stílus a Bugócsigának? Tehát, vagy ilyen nincs? Tehát, hogy azt szeretném kérdezni, tehát, igen, hogy kifejtsem a gondolataimat, hogy úgy működtök ti, hogyha meghívnak titeket akár egy lakodalomba, akkor elmentek lakodalomba zenélni. Ha meghívnak például egy zárt körű céges rendezvényre, akkor céges rendezvényre, igen, mentek. Nincs vagy meg. Van a Bugócsigának egy olyan szférája, egy olyan stílus irányzat, ami csak a tiétek is be tudnak titeket azonosítani. Minden evők vagyunk, tehát mindenféle stílust képviselünk, tehát nem mondunk le semmiféle rendezvény, tehát nekünk mindenki egy fellépés, egy kihívás. Uh-huh. Ha az legyen egy esküvő, legyen az egy céges rendezvény, ha külföldre kell menni, képzeld, nyáron mi olyan hotelben dolgozunk, ahol csak külföldiek vannak. Ott minden este ugye megy a szokásos kis német műsor, a nemzetközi műsor, de másnap már épp egy esküvőn vagyunk, ahol tényleg a Dáridónak a legjobb. Speak English. Yes, of course. Yeah. Yes. Azt a mindenségért neki. Azt hiszem, hogy a dalfutár fog érkezni. De írjatok nekünk a kívánságukat zenebutik.tv-re, hogyha szeretnétek, a ti kívánságaitok is teljesüljenek. Azt hiszem, kedves Péter, jó volt ez a nóta, ugye neked nagyon, is nagyon tetszett, így van. A zenekar többi tagja mennyire rugalmas a hétköznapokban? Mennyire van időtök arra, hogy próbálgassatok? Vagy esetlegesen már annyira összeszokott egy banda, egy csapat vagytok, hogy már nem igényli azt a sok gyakorlást? Tehát annyira össze vagytok csiszolódva? Mindenkinek kell gyakorolni. Tehát a mai világban ugye az interneten lévő médiafájlokat, tehát bárki megtalálja, otthon megtaláljuk a dalokat, és akkor a rendezvény elején mondjuk akkor szépen elpróbáljuk, és akkor mindenki otthon előre felkészül, annyi gyakorlásra, hogy mondjuk a rendezvény elején van egy óránk, akkor szépen halkan elpróbáljuk, és akkor az este már mehet is akár. Értem. Eleinte, mikor így összeállt a csapat, ugye 2006-ban? 2006 novemberében, igen. 2006-ban, és még azt is tudni, hogy hányadikán? November? 15. Kérem szépen, egy profival van dolgunk. Jaj, itt a stúdióban. Tényleg ritka, aki ennyire tudja tényleg napra. Napra késznek kell. Hát ha még megkérdezném, hogy mikor volt az első próbátok, lehet azt is tudnád, de ez egy nagyon jó dolog, mert az azt jelenti, hogy precízen odafigyelsz mindenre, igen, igen, és észben tartasz mindent. Te vagy az irányító a csapatban, vagy? Igen, vagy elmúlt 10 évben én vagyok, igen. A 2014 óta van most már egy menedzserünk, aki intézi a zenekarnak a fellépéseit. Ő hát akkor jól megy nektek. Hát jó, hát köszönjük szépen. Persze, van szervező, tehát aki van, igen. Koordinálja, így van, és akkor megtudjuk, hogy ezen a napon éppen hova kell menni, és akkor ott vagyunk a fellépéseken. Ez nagyon jó. És hol lehet titeket esetlegesen megrendelni? Tehát rendelkeztek, gondolom, természetesen. Honlap, Facebook, mindenhol megtalálhatók vagyunk, így van. Tessenek akkor a Bugócsigát követni, vagy engem, Notaméri produkciós oldalt, kérem, igen, szépen. Ki a Magyarországon lévő kedvenced? Na, ezt áruld el nekem. Hú, valaki inspirál a zenében? Tehát akár mondjuk zeneileg, vagy hangi adottságokkal. Hát nagyon-nagyon sok van. Az a baj, nekem rengeteg kedvencem van. Igazsághoz hozzátartozik, hogy én 60-as évek végén születtem. Uh-huh. Nekem nagyon meghatározó volt az akkori zenék, azok mondhatnám azt, hogy Kós János, Aracki, tehát azok a régi nagyok, akik Cserháti Zsuzsa, tehát akik nekem akkora a példaképeim, vagy akkora értéket adtak ezekkel a dalokkal, igen, azok a zeneszerzők, hogy ezt egyszerűen nekem inkább ez a régi tele. És nagy vágyam, hogy ezeket a régi bárzenéket, ezeket a Horváth Jenő, Seres Rezső dalokat egy kicsit feldolgozzuk, ebből esetleg majd egy kiadványt is készíteni. Értem.
A kedves stílusod az mi? Swing jazz, funky, diszkó, pop. Hát imádom, végigéltem a 70-es, 80-as évek nagy diszkó világát. Balatonfüreden lakom. Olyan zenei élet volt a parton, hogy ez... Most is van. Én rengetegszer bulizom nyáron föl a Balaton. Alján, tetején, a Balatonban nem annyira van idő, de hát majd csak egyszer, viszont most énekel nekünk a Memphisben, egy nap ez fog következni. kivanságkukac.zenebutik.tv, ide kell írnotok, vagy nekem, vagy Matyinak, de nagyon-nagyon sok szeretettel várjuk az üziket. Kedves Peti, mi az, amire esetlegesen nagy attrakció ra készül mondjuk a búgócsiga, meg hogy jött ez, hogy búgócsiga? Hát pontosan azért választottuk ezt a nevet, hogy legyen, aki megkérdezze, mert ilyen névre senki nem rendelkezik az országba. Nekem az első, 2 éves voltam körülbelül, az első hanghatások, az első zenei élményeket, én a rokonaimtól kapott kis búgócsigától kaptam. Ez körülbelül de ezek, ez ilyen kis műanyag, kis gyökeres? Nem, ez fémből volt, és ez egy kis kellemes búgó. De várjál már most, ez a jójós fém. Nem, ez búgócsiga. Hasonló, de hasonló, de... Csak ennek van hangja, van hangja is, és ez volt az első zenei élményem, ezért lett búgócsiga. A másik az a névválasztás, hogy szerintem ez a név, hogy búgócsiga, egy nagyon kis magyaros hangzás, tehát nem akartuk... Egyébként igen, tehát ilyen népies beütése van, egy pici. Kicsit így van. Nagyon fontos, hogy könnyen megjegyezhető legyen. Jókat mosolyognak rajta, hát de megjegyzik. A másik, hogy ami egy búgócsigára jellemző, mint tárgyat, ha megnézzük, az nagyon színes, pörgős, lendületes, és szerintem ez pont ránk élik, ezért választottuk ezt a nevet. Hát fantasztikus. Leszem. Egyébként, és a zenekar többi tagjával, tehát napi kapcsolatban vagytok, vagy hogy igen. Történik egy-egy koncertnek a leegyeztetése? Hát ahogy nálatok telefon, gyerekek, menni kell, hétvége, itt vagy, adom a dátumokat, időpontokat, aha. És jönnek az énekesnők, csodálatos. Messze laktok egymástól egyébként? Igen, vannak dunajvárosi kollégáink, budapestiek, Veszprémből. Azért elég nehéz összeszervezni. Tehát én általában a zongoristámmal, illetve gitárosommal Andis. Járok haknézni. Aj, de tudja, hogy Andris hívják a gitáros, a zongoristám, technikusom, énekesem, egyben kérem szépen. Tehát, hogy nem nehéz összekoordinálni? De, voltak problémák, ugye azért vagyunk 10. Azért vagyunk 10. Ha valaki nem tud eljönni, beugrik a 9., a 8. És úgy hívják, hogy aki jön, az örömmel jön. Mert ugye nem mindig volt olyan felállás is, amikor ugye fix zenekar volt. És akkor mindig valaki, hogy énekesnőknek probléma van, most nem tud jönni, most ez a baj. Igen, tehát nyilván azért gondolom, hogy... Mindenkinek van család, tehát adott... Erre szerettem volna kitérni, vagy esetlegesen, nem tudom, hogy ez az elsődleges állásuk, vagy a másodlagos, nem tudom ki hogy, mert ugye nagyon sokan az igazság, hogy tehát a mai világban nem mindegy, hogy hány lábon áll az ember, nagyon így sokan van. Vagyunk a palettán, és jó jön néha egy fixebb állás, így mondjuk van. Azt. Van, akinek ez mellékállás, nekünk ez főállás. Uh-huh. Dobos kollégám, az Oli barátommal, ezt most már 17 év együtt vagyunk, és nekünk ez alap, ebből élünk, nem titok, és van főállásunk, bejelentett főállásunk van a Balatonfüredi 2 hotelben, ott dolgozunk nyáron, áprilistől októberig minden nap. De jó, óriási partik akkor vannak. Nincs semmiféle probléma, reméljük a Zaporozsecnél és Lofti Beginél sincs, hiszen érkezik tőlük kicsit még. A kicsit még után még egy kicsikét beszélgettünk Petivel. Kedves Peti, mi az a nagyon-nagyon fontos koncert, fellépés, hakni esetlegesen, ahová szeretnéd invitálni a kedves rajongó táborotokat? Hát mert én mindegyikre szeretném, én azt szeretném mindegyik eljönni. Hát nyilván egy esküvőre nem tudnak eljönni a kedves vendégek, bár ha nagyon akarjuk, akkor megoldjuk azt is, egy sütire. Akkor a kapuba várjuk őket, nagyon-nagyon sok szeretettel. A honlapunkon mindenféle fontos információ megtalálta, hogy hol, merre lépünk fel. Van Füreden egy jó kis klubunk, ott elég rendszeresen, havonta, egyszer-kétszer, ott mindig ott vagyunk, erre is várjuk kedves vendégeinket, uh-huh. És bármelyik más rendező, nyári fesztiválokon. Gondolom nyáron nektek is több akkor a buli, mert hát ugye igen. Most körülbelül áprilistól, májustól, szeptember végéig azért hakni szezon van, tehát igen. Azért megtriplázódnak a fellépések. Most a báli szezon. Most báli szezon van, bizony én is bálozgatok meg minden, még lakodalmakba is járok, meg diszkókba hajnalra. Tehát igen. Azért ez baromira jó, hogy tényleg sok oldalúak vagytok. Folyamatosság van. Tényleg egész évben. Mindig, minden egyes fellépés egy kihívás. Nekünk ez a legjobb, hogy legyen az bármire. Kedves Peti, nem tudok semmi más mondani, csak arccal a cél felé. Erről énekel most nektek, nekünk, Bebe. Elszáll a széllel,
vele a gondod is messze jár, a fájó emlék csak költöző madár, és ha újra fáj, ne feled, sosem ellened szól, hát annyira mélyen vár, mosolj, ki kell, hogy tépd a könnyek alól. Szerepet úgy is rátszakták, a súgó keresben nem talál, és játszanod kell, a dráma messze még, s ha az élet adja, és fáj majd az a pofon, azért még neved nagyon zokon, játsz tovább, és beszél a cél. Viszont láthatjátok Bebe után a Búgó Csiga TNT mixét, ilyen mixeket készítetek általában? Igen, igen, igen. Ez miért fontos számotokra? Azért, hogy egy dalba több kis dalt elő tudunk. Jaj, de rafinált, és tudtam, hogy ezt fogja mondani. Igen, nem, így van. Igazából. Egyszer több mindent elő lehet adni egy dalba, egy mixbe mondjuk, mint csak egy dalba. Pontosan. Tehát. És ezek a mixek 5-6 perces az összes mixetek általában? Nem, hát 3,5 körülbelül. Ez megengedett általában 3,5 perc. Én, ha mixet csinálok, 5 percen alul nem is adom, kérlek azt szépen. Tudod. Van Fási Ádám, és egy fantasztikusan jó kis buli mixünk, azt nagyon-nagyon sokan szeretik, és általában, ahol ott vagyunk, és Fási Ádám is ott van, akkor ezt elő is adjuk. Ja. Tehát játszottok ti is, gyere, táncolj cigánylányt, mindent, a Füredi Anna Bálint. Azzal kezdünk. Én beletrafáltam, tiszta muzsikus vagyok én is, nem azért meglátszódik így a repertoáromon. És milyen érzéssel tölt el titeket az, amikor egy-egy nevesebb sztárvendéget kell kísérnetek, ugye? Hogyha mondjuk ilyen partikon vagytok, ugye, ahol mi is találkoztunk, igen, igen. Tehát nyilván azért ez nektek is úgymond valamelyest egy picit jó érzéssel tölt el. Nekem is mindig jó érzéssel tölt el, hogyha tényleg olyan előadóval találkozok, akire felnézek, aha, vagy tényleg tudom, hogy nagyon tehetséges, és esetlegesen egy rendezvényen vagyunk. Hát áruljunk egy titkot, amikor hátra szólsz, hogy fémul, és akkor ennyi. Ja, mert én ezt csináltam? Ezt mondtad, hát miért nem ezt mondtad? Nem emlékszem. Laci, innen tudtad, hogy én zenész vagyok. Bizony. Fémul. Én hallottak téged zongorázni és gitározni is. Komolyan? Nagyon-nagyon ügyes vagy. Hát akkor te otthon bebújtál a szekrényünkbe. Bizony. Nagyon vicces. És ezt mondtam, hogy Szémon. Szémon, és pármégy. Én már mondtam is, hogy nézését, meg a járását. Na akkor nézzük meg ezt a bizonyos... Spanyolul. Nisso Miranda, Nisso Granada, Niel Impulso. És már táncolunk, kézzel, most hallgassuk meg a ti mixeteket, érkezzen a Búgó Csiga. Föltől forró pár.
adok neked, csak egy tiltott percet, hogy itt legyek veled. Bolondat is én. Szerintem húlhat a könnyek, és könnyen megesett, hogy véget ér talán. De tudod, belehalunk, hogyha itt hagysz most egyedül, ezután. És ha veled is álmodom, mindig csak váratom, hogy újra itt legyél. Mert nem figyelsz már rám, se szállhatsz könnyedén. Tudod, bolond, aki sír egy lány után, én mégis megteszem majd ezután. Mi a bűnöm van? Miért van az, hogy így haragszol rám? Mi a bűnöm van? Miért vagyok bolond? A szívem visszavár. Visszavártalak téged. Ó, várj még, még egy utolsó esélyt adj nekem. Nem érhet véget így, ilyen gyorsan hirtelen. És hogy a kedvencei, remélem, hogy jól érezték magukat a képernyők előtt, mögött, és a műsor közben. Nagyon szépen köszönöm, Peti, és Isten éltessen sokáig. Nagyon szépen most köszönöm. Van a születésnapot. Hamarosan. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt köszönöm voltál. Köszönöm a kívást. Nektek is köszönöm. Ezernyi szeretettel búcsúzom tőletek. A viszontlátásra, viszonthallásra. Csók-csók, puszi!